védőfigyelmébe, visszanézni, hogy csinált ezt a 80 években, hasonló alkattal Thomas Hurst, ezt a balhordót. Bele, pontosan. Azaz, lazulj bele, és úgy. Megfordul a jobb sorra, elfordul a jobb sorok, elhajolsz, és onnan vissza. Eltartasz fönt a kezed, és bele. Azaz. Nem tudom, úgy, mint a híztatlan. Oda, vissza. Oké? Bal láb, jobb láb, visszatás. Világos, bal láb, jobb láb, visszatás. Azaz. Szemeket hátul marad, bele a fehér pontba, oda. És hopp. Azaz. Mozog, hopp. Úgy van. Úgy van. Azaz. Gyerünk, még egyszer hati. És hopp. Úgy van. Azaz. Nagyon. Nem tudom keresni. Előjönni. Hati. Hopp. Úgy van. Azaz. Hátra feneked, előre tolod a feneked, azaz hátra feneked, előre tolod, úgy van, azaz kilősre. Azt kézzel, amikor dobbantasz, nyomj ez a dobbantó, ugranak a bakkal, tudod a formába, és akkor megdobja őket, mint hogyha állítani egy dugóferet, és kilőd a lábadat. Kerülgetesed a fejed, jártod oda, akkor csinálsz egy háromszöget, és kinyitod, kerülgetesed, a fejed oda beteszed, oda elvegyed. Innen nem vett be a fenítés, mert le van szorítva az állat, innen meg minden védő van, egy technika mehet be, eltöned, ugye nem tudjuk kivédeni. Gyorsabban kell térdelni, és akkor megvan a... Oké? Gyerünk, ide jön most a tér. Gyerünk. Úgy van, azaz. Gyökér, mint az előtt. Gyökér. Úgy van. Gyökér. Így, azaz. Azaz, a csípű előtt, fontos, a vállat is előtt. A lábat kezdett hátra. Ezt hátra tolod, de nem fordulsz hátra, nem elfordulsz, nem, csak hátra a vállalni van. Gyerünk, és úgy van, szökken. Van ki, most szökken, elérjük meg, szökken előtt, gyere. Úgy, gyere, van. Úgy van, azaz. Away, azaz. Szökkön, van. Away, Fogjászok hihetetlen, azaz, gyerünk, azaz,